Nagyon zaklat engem, hogy mindig a férjemmel, élettársammal állandóan ilyen közeli kapcsolatban vagyunk, játékban, hogy húzogassa a hajadat, vagy valami, mindig jössz utánunk, meg követsz, meg értünk, jössz a munkahelyemen, meg stb. Minden, szóval ez itt zaklat, vagy valami hasonló. De biztos, hogy van valami, ami hasonló. De biztos, hogy van valami, ami... Hát igen. Zaklat engem, követ, húzogassa a hajadat a férjemmel. Bulisztunk, ő elaludt, és próbálkozott, fogdosott, én szerettem őket. Ha meg akart magyarán mondva, most nem fogok csúnyán beszélni. Meg akart, most lemered izéni az uramat, lemered lufizni? Hát nem szégyelek magaddal! Hülye! Szégyelek magad! Te is várjál, mert állítál magad itt a hallgat, nem fogom tépni. Mi akkor te hozzá? Szégyelek magad, Idike? Itt van ez a bitonfej, abban állj, haladjál, menjél, kész. Vége.